Életem, amit én élek meg, amit én tartok fent a léleknek. Tűzön vízen el szenvedélyesen élve, énekes képet kreálva vélve. A kék szem, ami a lelkem tükre, amely lényegesen tér az erkölcsi trükkre. Mondhatom, a pszichológia az egyik barátom. Boldog szívvel hozhatom béke varázsom. Új jövendékek, akik a rosszra születnek, ami már lassan gázos a saját füleknek. Egymagam nem változtatom meg a világot, de csalódottan a buslakodás haragosan kivágom. Mégis hogyan bízhatnék meg valakiben is, hogyha előbb-utóbb lelem a káromat is? Mások hiedelme ide vagy oda, keserűséget hozva a kutya foga. Lázadnék szerényen, de hova merre? Motivációt kerítve küzdő szerre? Mások önsajnálata kínosan drámát alkotva, nyomasztóan vak megbocsájtást nyer kapkodva. De ezért miért panaszkodok ennyit, ha ez önzően nem érdekel senkit? Makassággal keveredtem már szörnyű botrányokba. Visszagondolva rájuk, bőröm simul őrületes ráncokba. De most optimistán hadoválok inkább egyet. A kiérdemelt erőm a hősies tett felé vezet, gonosz árva lelkekre halál büntetést adva, dicsőség vaskos jellemét tartva. Cimboráimtól halva tehetséget is viselek. Színes rajzaim, számtalan alkotásaim csodákra vigyenek, mert így teszem szebbé az életemet a művészet által, büszke, örömteli rózsa árral. Szívem boldogan dobog, örülök, hogy lehetek, magánnapjaim mesések legyenek, ilyen karakterrel élek, de egy valami fix. Csak én lehetek az a bizonyos Bazsix.